Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Szomália. Aki látta a második Afrikában játszódó évadunkat, az pontosan tudja, hogy mennyi sztereotípiát bontottunk le csupán 8 epizód alatt. Most mégis egy drámai történeten keresztül fogjuk bemutatni Afrikát, pontosabban annak szarvát, Szomáliát. Szomália ma a világ egyik legveszélyesebb országa, ahol gyakorlatilag anarchia van. 2-3 új állam is próbál létrejönni az egykori brit gyarmat romjain. Nem csoda, hogy ilyen körülmények között a különböző iszlám terrorszervezetek teret nyernek maguknak. Ebből menekült el Kafia, hogy elkerülje a sorsát. Szomáliában egy nagyon-nagyon pici kis, nem mondanám falu, hanem igazából egy kis ilyen városban születtem, ami a neve Koriole. Anyukámmal nőttem fel, és 7 tesóimmal együtt. Amikor én 14-13 éves voltam, akkor döntött meg az apukám, hogy szeretne férjhez adni. Szomáliában az a kultúra, hogyha egy szomáli lányt szeretnél elvinni, akkor kötelező valamit cserébe adni. Szóval apukámnak szerintem talán teveket adott neki, vagy pénzt, vagy nem. Teveket, az biztos. És anyukámmal beszéltünk akkor pont sírva, hogy mit csináljunk, mert nem szeretném, hogy ez történjen, mert nem voltunk nagyon gazdag család, ez igazság, és szerettem volna neki segíteni ő. De aztán anyukámmal gondolkodtunk, hogy mi legyen, és ő tervezte meg nekem az utat, hogy akkor nincs opció, hogy Szomáliában maradjak, mert akkor így megtalálna engem. Az az igazság, hogy én Magyarországról fogalmam nem volt, amikor elindultam, és anyukámmal úgy terveztünk, hogy én csak elmegyek valahol, ahol biztonságos. Nem volt terven az, hogy Európában belül pontosan hol. A csoport, akikkel jöttem, ők Bécsbe akarták menni, és mivel én egyedül nem dönthetem, hova akarok menni, csak velük jöttem, csatlakoztam, és a Magyarország és a bécsi Ausztria határon kapták el minket, és így kerültem be Magyarország. Bevitték a rendőrségbe, beregisztrálták minket, ott hozták amúgy a tolmács. Az volt az első alkalom eddig az út 1 éven keresztül, amikor hozták egy szomáliai tolmács, aki tolmácsolt nekünk. És ott mondták a rendőrségek, egy rendőr volt, aki odajött pont akkor hozzám, hogy nem kell félni, itt biztonságban vagytok. De az annyira nagyon fontos volt nekem mai napig, hogy amiatt tudtam ezt gondolni, hogy ha itt biztonságban vagyok, akkor én itt fogok maradni. Póton van ugye Magyarországon egyáltalán a menekült gyerekeknek otthon, és oda kerültem be, többiekkel. Én kb. Nyáron érkeztem meg, amúgy június-július, azt hiszem, és akkor még ugye nem volt a suli, és ezért ott tartották a magyar órákat is, és tanították minket, hogy kell köszönni, meg ilyesmit, és akkor éreztem, oké, itt akkor tényleg az alapok is szépen lassan elkezdenek meglenni, és ez már jó kezdés, hogy valaki tudjon építeni valamit, és szerintem akkor éreztem, hogy akkor ez lesz az otthonom. Nehéz volt megtanulni a magyar, de ezért nekem nem adták más választás, úgyhogy nekem nem volt más választásom. Hogyha nem tanulnék, akkor nem jöhetnék, nem tudnék tovább jutni sehova. Ha nagyon belegondolok most, hogy idejöttem és nem más országba, egyáltalán nem bánom őszintén, mert én nem akartam könnyű élet Magyarországon, nekem kellett minden intézni, nekem kellett minden keresni, nekem kellett saját lábamra állni, és ez jobban értékelem, hogy én megcsináltam, és nem senki más adta. Néha szomorú, amikor látom, hogy a mások mondják nekem, hogy te nem vagy magyar. Oké, nem vagyok magyar, de ugyanazt csinálok, mint mindenki más magyar. Én is dolgozok, én is visszaadok az országra, hogy lehet, én is megtanultam mindent, amit lehet, szóval ezért, mert nem, hogy itt születtem, ez nem jelenti, hogy nem tartozhatok itt. Én nagyon csodálkozom magamban amúgy, hogy mennyire megváltoztattam azóta, mióta ide jöttem. Én, amikor Szomáliában voltam, Szomália mivel muszlim ország,
és így nőttem fel. Annyira nagy hívő voltam, hogy hittem az Allahban, az Istenben, követtem mindent, amit kellett csinálni, és nem akartam soha hibázni, azért, mert ha Isten azt mondta, akkor nem csinálom. Azt, hogy lett belőlem utána keresztény, az jó kérdés. Én amikor idejöttem, ugye jártam több nyelvórákra, és ott az első, az egyik hely, ahol tanultam, ott keresztények voltak, és egy ilyen keresztény gyülekezet volt igazából, és úgy csinálták, ilyen nyelvprogramokat csinálták, szóval ott volt az első, amikor hallottam keresztényről, és aztán volt az első barátom kb. Szerintem annó, keresztény volt, és ő nagyon-nagyon nagy hívő volt, nagyon tudtam mindent keresztényről, én pedig mindent tudtam az iszlámról, és mindig vitatkoztunk. Vitatkozásunk után végül ő győzte le engem, hogy ez szerintem sokkal jobban érthető a keresztény vallás, mint amit tanították engem, mert nem stimmel mai világra az iszlám vallás szemembe, nekem legalább. Az én családom nem is tudja most, hogy keresztény vagyok amúgy, de anyukám nem annyira fogadta el. Nem azért volt problémás neki, mert gyűlöli a keresztény vallás, hanem annyira hiszi ebben a vallásban, hogy szeretne, azt mondta konkrétan nekem, hogy ő szeretne, hogy a utáni életben is együtt legyünk, de hogyha keresztény leszek, akkor nem tudunk együtt lenni. Não maltrate os meninos, oh Dile, que nunca te maltratou. Én nagyon nyitott vagyok, és szeretek nyitott is maradni, és büszke vagyok erre, hogy Szomáliában születtem, de erre is büszke vagyok, hogy itt is vagyok, és Magyarországon élek jelenleg, és a gyerekeim tudom, hogy magyar és szomálik lesznek. Jézus szülőföldje, a zsidó és keresztény vallás kultúra bölcsője. Egyben permanens puskaporos hordó, a soha véget nem érő konfliktusok földje. Talán nem is meglepő, hogy Izrael területéről az elmúlt évezredekben, századokban sokan kerekedtek fel békét keresni. Így jutottak el az Árpád-kor óta sok hullámban hozzánk is zsidók százai, ezrei. Nélkülük ma nehéz lenne elképzelni Magyarországot. Gyakorlatilag az élet minden területén hozzátettek hazánkhoz, és ez nem múlt idő. Például itt van Uri, aki közel 20 éve él Budapesten, és megalapította a Hummus Bart, ami most már egy lánc. I'm from Israel and I'm here for 21 years now. Just came for visit here, no plans to stay here. I didn't even know about this place, just came. I love this place. It's a good place to stay. Good country, nice people. And then business started. We got stuck here for 21 years and it will stuck for more, I guess. I invested in something here and I lost a lot of money. So I didn't want to go back home like a loser, so I stayed here. I saw there is nothing to eat here. It was in 2006. So I said there is no hummus. We like hummus, I like hummus, let's try. Maybe the Hungarians will like it as well. And they did, and that's it. Hummus is our main food in the Middle East. So I'm coming from Israel and we are eating it all day long. Breakfast, lunch, dinner, every time we are eating this. We love this kind of food, hummus, falafel and all this kind of things. It's made of chickpeas, you know, and tahini. It's very healthy, very good. When I started in 2006, it was different people. Now, not everybody spoke English. They were more closed. I think now the Hungarians are a bit open and I think that they are much nicer now. Good brains, happy people. I think the Israelis, because they go to the army, I think that they are they have a bit different experience when they are 21 or 22. So they think in a different way. They are much more solving problem-oriented and more fast thinkers. But I think the Hungarian people are more innocent, like more clean. They don't go to the army, you know, they live a normal life. You live a normal life here. You grow up normal, you go to school, you have friends, you go this, you go this. In Israel, it's a bit different. I mean, until 18, same. And here there is much less stress. We live in a much bigger stress than in here. So that's why I like it here. It's very calm country. I have a beautiful family here and I have two children and twins, two girls. They are 9 years old now.
and they go to the public school, very nice school, so they're getting the regular Hungarian education. So, and they have a lot of friends here, so they grow up like Hungarians, but they speak fluent Hebrew because I speak with them only Hebrew at home. With my wife, I talk only English, so they speak also English. And I think it's the best. So they get the Israeli culture a bit, go sometimes to the synagogue, so they know what's going on, and they speak the language. And they also have in the school, they can choose if they want to learn like religion or these kind of things. So one of them choose to learn a little bit about Judaism, so they learn it in the Hungarian school, and it's very, very good. So I'm very happy with this. I wouldn't change anything in my life. Everything is okay. All the mistakes I made, all the moves I made, everything put me in a position which I like. There is an Israeli community in Budapest, also in the synagogues, I know for sure, and also friends, businessmen, and I know that there is a lot of students here also as well. So I think Israel is really like this country. My experience being a foreigner here, I never had a problem with how they accept me or my business, I never had any bad times or bad experience with people. I don't know what happened to me when I see, for example, Hungarian football. I start to be Hungarian fan, and I start to like how the team is playing and how the fans are acting and the people in the parks, and I start to like it. So you have a culture that I really, really like here. All my friends in Israel tell me that I became like Hungarian. I'm more quiet sometimes, I'm a bit shy sometimes, I'm driving like Hungarian. So here you don't, how you say it, you don't do this, and much more patient, much less angry. I'm becoming European, I feel it. I speak, I don't understand nothing, but I speak, I can try to talk. It's good for people want to laugh at me, then they let me speak Hungarian. I speak very bad, but you will understand me if I talk to you. When I started to work here, I started with only 2 words, and I could build a business with 2 words. I used Gereide and I used Hodgvaj. With Hodgvaj and Gereide, I made a business, really. Mi olyan különleges egy villamosofőrben? Az, hogy amatőr színész? Vagy az, hogy egy törzsfőnök fia volt? Vagy az, hogy Bissau-Guineából érkezett? Egyébként nem összekeverendő Bissau-Guinea egyenlítői Guineával vagy Pápui Guineával, amely utóbbi egyébként Óceániában található. Minden esetre ismerjétek meg Marcellót! ...1974-ben éppen függetlenség háború előesztéje, akkoriban a függetlenségért harcoló szervezet, mint úgynevezett PISC. A PISC az nem más, mint az afrikai párt Bissau-Guinea és Zolfuk-sziget függetlenségért. Ez a rövidítés PISC. És okkultak engem tanulni. Hát akkoriban nagyon sok szocialista országban nagyon sok ösztöndíj ajánlatot kaptak. Ebből mindig kiválogattak a fiatalok, a jól tanuló fiatalok, az elküldték. Én eredetileg úgynevezett NDK, nagy emlékszem, volt NDK, Német Demokratikus Társaság. Oda volt a helyet, de mielőtt oda jelentkeztem, akkor már az eltelt, így csak Magyarországon maradt, az így véletlenül ide kerültem. Úgy érzem, hogy jobb, mintha Németországba elmentem volna. Érettséget kellett tennem, mert amikor eljöttem, nem hoztam semmiféle érettség bizonyítvány. Érettséget kellett tennem, érettség után mentem felvételezni egyetemre. Közgazdaságtudományi Egyetem, akkorban Marx Károlynak hívták. Amikor befejeztem egyetem, akkor elkerültem OTP központba, ott voltam 4 évig. Közgazdasági elemzési osztályon voltam, mint a elemzés, betét elemzés, a betét növekedés, mert minden havi évi jelentés, fél év jelentéseket készítettünk, sok-sok szám, grafikat, minden.
modelleket. És tulajdonképpen ott kihasználva ezt a rengeteg adat csináltam kis doktori címet, és ott írtam meg. Tulajdonképpen, amikor én Bissau-Guineában mentem vissza, iskola után, ez volt a 88-tól, visszamentem, Bissau-Guinea kormány nem nagyon volt érdekeltsége velem szembe irántam. Volt egy függetlenségháború, aminek volt elképzelése, volt elvárása, hogy 500 éve gyarmatszítás után végre majd független leszünk, akkor mi saját magunk vegyünk a kezünkbe dolgot. Ez például lesz a Amilcar Cabralnak rendkívül elmélet, erről előre látó, hogy a háború az csak kezd, ez a legnehezebb háború a gazdaság felépítés. Mindig ez hangsúlyozza. De a függetlenségháború előesztében tulajdonképpen a portugál ügyeskedéssel meggyilkolták. Azt hogy megnyerjék a háborút. Na most a gárdák, akik utána, mint államvezetők lettek, ezek nem volt a legfontosabb szempontok. Hogy itt vannak fiatalok, akik kint tanulnak, visszajönnek, állam kezébe veszi, azt mondja, na akkor itt van, tehát ezt tanul, mutat meg, hogy mit tud. Ezek a szervezet cégek állam szempontja nem volt. Dühös vagyok, de ugyanaz a szakom, hogy tehetetlen. Mai napig is mindig egy lépés hátul. Mint azok a tehetségek, fiatalok, akik mondjuk visszamentek Bissau-Guineába, rengeteg ötlettel, ambienzet, nem jutottak előre. Csak éppen azért, mert nem hagytak. Jelenleg a Budapesti közlekedő vállalatnál dolgozom, táblatorkezelő és villamosvezető. Szeretem, mert tulajdonképpen a BKV olyan légkor van, hogy nem éreztem azt a elrekesztő hangulat, a diszkriminálás, a faszizás, ez nincs ott, lehet mondani. Amikor itt jöttünk, tanultunk rengeteg magyar történelmet, a cselekvés képesség a magyar népnek, amit rendkívül okosság, ezt látom benne, és ez nekem tetszik. A Széchenyitől kezdve, mondjuk Petőfi, mint a irodalom szempontból, vagy Kossuth, a 48-as forradalom, beleszeretve a magyar kultúrába. Például a Széchenyi tulajdonképpen, mikor magyarul a Lánchídat csinálta meg a Tudományakadémia, egy önállózat. A saját vágyon önállózat. Tulajdonképpen majdnem ott vagyok, hogy életem elég is van, azt mondom, hogy nem nagyon vágyok más filmet csinálni, mert ha azt nem fog sikerülni, jó, akkor imádom, az annyit padlókullom. És azért itt élveztem nagyon jó filmet, a forgatás meg a téma is érdekelte, mert azok az események, azok a szempontok, azok, amit a szerző megtalált, ugyanazok, amit én életemben átéltem. Lotfi Begi még Teheránban született, de már Gödöllőn nőtt fel. Persze, aki látta a harmadik évadunkat, már pontosan tudja, hogy az egykori Perzsia mennyire érdekes és csodálatos, de még mindig szinte teljesen ismeretlen hely a magyar emberek számára. Begi azért egy kicsit segít most nekünk, hogy jobban megismerjük a mai Iránt. Nagyjából fél éves korom óta élek Magyarországon, és a Behnamból annak idején talán a bölcsödébe az óvónénik rám aggatták a Begit. Úgyhogy a Lotfi Begi ragadt rám egész kiskorom óta. Úgyhogy így ismert meg most már mindenki. Egy polgárháború, vagy egy forradalomnak a közepébe, vége felébe születtem én bele. Az én drága jó nagypapámnak, aki festő és szobrászművész volt, tehát a művészvonal azért a családban nagyszülők részéről érkezett. Egy ilyen állólámpás öreg Mercedes-e volt, és abba bepokolta a család azt a részét, aki elfért benne, és megindultunk Európa fele. Akkoriban Magyarországon kommunizmus volt, és nem nagyon lehetett csak úgy tovább menni. Úgyhogy amikor megérkeztünk Magyarországra, akkor az itteni
hatóságok jelezték, hogy hát hiába az iráni útlevelek, és hiába a szándék, hogy mi tovább utazzunk innen, azt így nem lehet. Elkezdtünk itt bölcsődébe meg óvodába járni, és az időnk nagy részét úgymond magyar közegben voltam, és a magyar kultúrát szívtam magamba, de a szüleim azért erre nagyon odafigyeltek, hogy a saját gyökereim és a saját kultúrámat is tanítsák. És vicces dolog, mert hogy azért gyorsan lettek a szüleim körül is magyar barátok, akik az első pillanattól kezdve kvázi a nagy családunk részévé váltak, és a körülöttünk lévő magyarok, azok is belekóstoltak, és a mi kultúránk az ő életüknek a részévé vált. A Gödöllői Városi Fuvolzenekarnak a tagja lehettem, ami nekem egy ilyen nagyon nagy élmény volt, mert egy nagyon jó közösség volt. Én már a gimnáziumban már a suli bulin túl, már a helyi klubba próbálgattam, szánypróbálgatásaim voltak, és akkor édesanyám válaszút elé állított, hogy akkor ha én itthon szeretnék maradni, és az ő támogatásukat akarom élvezni, akkor a feladat az, hogy beiratkozom felvételi előkészítőre, mellette szerzek valami munkát, hogy ne üljek otthon egész nap, vagy ha ezzel az egész zenélés dologgal akarok foglalkozni, akkor ott az ajtó. Én inkább az ajtót választottam, és akkor szépen elköltöztem nagymamámhoz. A nyelvet megtanultam beszélni, aztán voltak próbálkozások abba az irányba, hogy az írás-olvasást is megtanuljam. Drága jó megboldogult nagymamám vállalta a vasárnapi iskolát. Innen nézve már szégyellem a dolgot, hogy nem voltam szorgalmas, és a nagyihoz csak beköszöntem, és a lakótelep játéktermébe a Street Fighter 2-t próbáltam végigvenni a helyet, hogy ott ülök a tankönyv fölött. Lusta voltam, és ezt most nagyon sajnálom, hogy nem sikerült megtanulnom az írás-olvasást, úgyhogy csak a beszédet sajátítottam el. De oda jutottam, hogy megszülettek a gyerekeim. Valahogy ezt a hibát sajnos elkövettem, hogy a 0. perctől kezdve nem kezdtem el velük perzsául beszélni. Nem gondolom, hogy visszafordíthatatlan. Látom a kislányomban az affinitást, meg ő töltögetett le programot a telefonjára, és elkezdte tanulgatni a nyelvet, de valahol ezzel azt gondolom, hogy a nagymamájának akart imponálni, anyukámnak. Én egy perzsa származású magyar vagyok, mert hogy a mindennapjaimat és a hétköznapjaimat is magyarként élem. Ugyanakkor nyilván, amikor vagyok Iránba, akkor meg azt érzem, hogy de jó itt lenni. De mégis azt érzem, hogy turistaként vagyok ott. Teljesen mindegy, hogy hol születik az ember. Az a lényeg, hogy minek érzi meg, minek gondolja magát. Nyilván ezzel úgymond jár felelősség. Tehát, hogy vállalni kell ezeket a dolgokat, és úgy kell vagy úgy kell élni, az itteni értékrend szerint nőttem föl, és így is élek, és ezt adom tovább a gyerekeimnek is. Magyar, aki vállalja, megtartja életében, halálában a közös múltat, a hasonló gondot, az egy hazát. Mondta meg a tuti Ti és Gyula már 100 éve lassan. De úgy tűnik Begi, és még oly sokan szerencsére 2024-ben is ugyanígy vannak ezzel. Műsorunk főtámogatója a Szerencsejáték Zrt. Műsorunkat támogatta a hellowine.com. Műsorunkat támogatta az Agrárminisztérium. A Merc Dental.